így a kezedre, és hadd lássuk ebben is a te akaratodat, művedet, munkádat. Köszönjük, Urunk, hogy tovább léphetünk, és tovább mehetünk. Köszönjük, hogy abban akarsz utat mutatni nekünk. A közös állami és egyházi támogatással megvalósult több 10 millió forintos helyreállítási munkálatok után a templom újra régi fényében tündökölhet, immár korszerű vízszigeteléssel, burkolatokkal ellátva. Az összegből még kisebb javításokra is futotta. A felújított orgonával pedig már az istentiszteleteket is kísérhetik, illetve különböző rendezvényeket is szervezhetnek ezáltal. Hálásak vagyunk Istennek azért, hogy templomunkat kívülről felújíthattuk. Igazából az évek munkája, az elmúlt 5 évnek a munkája. Ez 2019-ben kezdtük el a munkákat. Hát állami támogatás által a Dunamelléki Református Egyház kerületen keresztül érkezett 38 millió forint templom felújítására is. Ebből sikerült a homlokzatot visszigetelni, vakolni, színezni, illetve a lábazatot is, és hát ezen kívül kisebb javítási munkákat, a nyilázárók javítási munkáját, csatornázást végezhettük el. Hát nagyon, nagyon szükség lenne még a belső munkáknak az elvégzésére, szükség lenne a folytatásra, és hát reméljük, hogy ez is erre is sorra kerül, ez is sorra kerül a jövőben. Hát szeretnénk megköszönni a magyar kormány támogatását, Dunamelléki Egyházkerületnek a támogatását, és ezen kívül az orgonánk is ugye megújult, ez is a magyar kormány támogatásával, pályázati támogatásból 4 millió forint összegben újulhatott meg, és hát szeretnénk ezt is, majd ezt a hangszert is jövőben többször használni, akár kulturális rendezvények, tehát kulturális rendezvényeken megszólaltatni, de hát az igazi célunk az az lenne, hogy az istentiszteleteken szólaljon meg, és kíséri a gyülekezeti éneket. A közösség összekovácsolásának érdekében, illetve hogy a fiatalok minél több teret kaphassanak hitük elmélyítéséhez, már is számos tervük van a jövőre nézve. Igen, nagy jelentősége van annak, hogy a gyülekezetnek az épületei, a gyülekezetnek a terei megújuljanak, hiszen közösségi létnek egyik feltétele az, hogy meglegyenek a megfelelő infrastruktúrális eszközök, helyszínek. Itt ez az iskolaépületünk, ezt is ugye az elmúlt években újítottuk föl, erről ugye nem is beszéltünk, mert ez más kategória, de ebből is szeretnénk majd egy ifjúsági házat a későbbiekben kialakítani. Nyilázárók lettek itt is cserélve, termek lettek felújítva, vizes blokk lett kialakítva, és hát reméljük, hogy ez is a jövőben még folytatódik, és tényleg egyre több terület lesz, egyre több tere lesz a gyülekezetnek. Jelenleg is itt folynak már ugye a gyermekistentiszteleteink, a gyerekalkalmaink, most a nyári gyerekhetünk ezen az udvaron, ebben az épületben zajlott. 30 helyi, főleg nagyszokai gyerek érkezett minden nap erre a hétre, ahol azért Isten igéjével foglalkoztunk, meg hát igyekeztünk megszerettetni a gyerekekkel az egyházat, a hitet, a gyülekezeti életet. Mint ahogy a református püspök is elmondta, az övék a jövő, ezért kiemelten fontosnak tartja ezeknek az épületeknek a megóvását, hogy ezáltal átadhassák az idősebbek a hit szeretetét nekik. Nagy dolog az, hogy egy több száz éves templomban újra megtelnek a pastorok, hiszen itt talán még 1000 ember is elfér. Itt a környékről is, a faluból is, Nagyszokolyról eljöttek sok-sok gyerek, fiatal, itt volt, nekünk ez a jövőnk.
és az a jövőnk, hogy a templomban otthonra találjunk. Ebben segít az, hogy most már azért kívülről úgy néz ki ez a templom, hogy büszkék lehetnek rá a helyiek. Még előttünk van a belső felújítás, a bízom benne, hogy az is meg lesz. És hát az orgona csodálatosan szól, ha ezt kiváló művészek szólaltatják meg, mert az Úristen nagyon különböző módokon hív bennünket. Bach muzsikájától elkezdve hív bennünket a lelkipásztor szaván át, a presbiterek, a gyülekezeti tagok bátorításával, és hát mindenek előtt természetesen a Bibliából szóló igével, úgyhogy azzal kezdtük, azzal fejeztük be az Isten tiszteletet, most pedig itt fehér asztal mellett úgy vagyunk együtt, hogy örülünk annak, hogy milyen sokan vanunk, és milyen jó együtt ünnepelni. Az egyháznak az a titka, hogy nem számokban mérjük. Nem abban mérjük, hogy hány szány, hány ezer, hány millió, hanem ha csak egy ember van, aki odaül egy szenvedő mellé, a betegágy mellé, és meglátogatja, akkor ott már egyház van. Hogyha egy kisgyermeknek megtanítok egy olyan imádságot, akkor amikor bajban van, ez neki segítséget, örömet jelent, akkor ott már egyház van. Hogyha két fiatal egymásra talál, és biztosak benne, hogy ők nem csak magukat választották, hanem az Úristen rendelte őket egymáshoz szeretetben, szerelemben, akkor ott már egyház van, és mindenütt ott, ahol az emberi sorskérdésekben, nehézségekben, egyéni életekben, közösségi életekben nehézség van, vagy öröm van, ezt gyakran elfelejtjük, azt mind megköszönhetjük az Úristennek, és bízom benne, hogy egyre többen lesznek olyanok, akik ezt így megköszönik, és érzik az összetartozást és az Isten szeretetébe való beletartozást. Az emberek sokszor észre sem veszik, hogy életük mindennapjaiban is ott van az egyház, a hit, és hogy mennyit tudnának meríteni belőle.